amik a gyakorlatban, akár a prevencióban, akár a kezelésben is jól hasznosítható, és ezt mutatja az is, hogy ez a terület, aminek a kutatása tulajdonképpen elsősorban az alkohol kérdésköréből indult el, ma már számos más addiktív jelenség, így a marihuana használat, a cannabis használat, de a szerencsejáték, illetve a online játékok területén, és máshol is megjelenik, most ezekről a területekről mutatnék, majd mondanék röviden adatokat, eredményeket. Miért érdekes vagy miért fontos ez egyáltalán, az is fölmerülhet. Tehát, hogy biztos, hogy kell egyáltalán az ilyen típusú mértekkel foglalkozni, amikor egyáltalán az addikcióknak a hátterével kezdünk gondolkodni, nem inkább a tudattalan jelenségeket kell vizsgálnunk, vagy a társas tényezőket, hogy mi az, amire fókuszálni. Úgy tűnik, hogy érdemes, hogy valóban fontosak a motivációk, úgy tűnik egyre több adat van arra vonatkozóan, hogy az alkohol esetében, és hogy említett, az alkohol a kiinduló pont azért itt a motivációs kutatásban, hogy az alkohol esetében az ivás és a nem ivás közötti végső döntésben elég jelentős szerepet játszik az a motivációs háttér, ami megjelenik a személy szintjén, hogy miért is lenne az ivás vagy nem ivás, és úgy tűnik, ami egy nagyon nagy szám, hogy egy 50%-át az ivással kapcsolatos viselkedésnek, és akkor ez egyes esetekben az ivás rendszeressége, vagy az ivással kapcsolatos problémák, vagy minden esetre ezeknek az ivási jellemzőknek mintegy 50%-át a motivációk magyarázzák, az sok. Tehát az egy elég jelentős szám. Ha az alkoholfogyasztás motivációs elméletéről gondolkodunk, akkor tulajdonképpen Cox és Klingernek egy korai 88-as tanulmánya az, ami egy abszolút kiinduló pont, ők a motivációs elméletről írtak egy kitűnő összefoglalót, és aztán tulajdonképpen ezen a szálon Cooper volt az, aki elkészítette a DMQR Drinking Motives Questionnaire kérdőívet, amiben az alkoholfogyasztás motivációját kezdte, vagy próbálta mérni, és aztán igazából ennek a kérdőnek a módosított változata, a DMQR, ugye Drinking Motives Questionnaire Revised, az, ami befutott és ami egy népszerű kérdőív lett. Mi arra keresett ez a modell és a kérdőív is válaszokat, hogy milyen elvárás jelenik meg az alkoholfogyasztás hátterében, milyen szükségletet elégít ki az alkoholfogyasztás, egyáltalán ebből hogy következik az iszom vagy nem iszom döntés, és közvetett vagy közvetlen hatások jelennek meg. A Cooper-féle modell az tulajdonképpen nagyon egyszerű, ebben az egyszerű ábrában áttekinthető. Azt mondja, hogy a motivációkat tulajdonképpen két dimenzió mentén lehet elhelyezni. Az egyik az a pozitív-negatív megerősítés kérdése, és akkor a pozitív az azt jelenti, amikor valami azért iszom, hogy valamilyen kedvező állapotba kerüljek, tehát az ivás valamilyen pozitív megerősítő hatású, negatív megerősítés pedig ugye ez az elkerülő típusú ivás, azért iszom, hogy valamilyen negatív állapotot elkerüljek. A másik dimenzió pedig a belső, illetve a külső, tehát hogy valamilyen belső tényező, tehát egy intrapszichés személyen belüli tényező az, ami meghatározó a motiváció szempontjából, vagy valamilyen külső szociális faktor. És ennek mentén 4 dimenzió különíthető el. Ugye az első, ez az enhancement, fokozásnak szoktuk magyarul nevezni, biztos, hogy a legtökéletesebb elnevezés, ez egy elég általános probléma,
hogyan fordítsuk időnként elnevezéseket angolról magyarra. Esetleg ez a fokozás azt fejezi ki, hogy valaki azért iszik, hogy jobb kedve derüljön, azért jobban érezze magát, azért, hogy a well-being növekedjen, olyan tételekről van itt szó, hogy azért iszom, mert az izgalmas, vagy azért, mert szereted ezt az érzést, mert egy jó buli alkohol. Tehát, hogy valamilyen pozitív, a belső állapotra vonatkozó elvárás van emögött a motiváció mögött. Szintén belső, de negatív megerősítés típusú motiváció, az, amit említettem, amit elkerülésnek is nevezhetnénk, itt a elnevezés az a coping, megküzdést jelenti, abban az értelemben, hogy ugye azért iszik valaki, hogy valamilyen negatív élményével, konfliktusával megküzdjön. Tehát hogy szól a kérdőív tétel, hogy azért iszol, ugye a kérdő maga úgy néz ki, hogy azt kell egy 5 fokos skálán elmezni, hogy mennyire jelenünk az elmúlt évben, azért ittál, hogy elfeledkezz a problémáidról. Azért ittál, hogy jobb kedve derül, a rossz hangulatban van. Ugye? Tehát itt nem arról van szó, hogy valamilyen pozitív élményt keres, hanem valamilyen meglévő negatív állapottal próbál megküzdeni az ivás okán. Tehát ez egy belső, negatív, kellemetlen állapot enyhítése, elkerülése. A harmadik, ami külső és pozitív megerősítés, az a társas, szociális ivás. Ugye azért iszom, mert segít egy bulit élvezni az alkoholfogyasztást, vagy azért, hogy egy társaságban könnyebben tudjál barátkozni. Tehát itt is pozitív elvárások jönnek meg, de ezek nem interakciések, hanem a társas környezetre, a szociális helyzetre vonatkoznak. És végül a konformitás, a negyedik, az egy elkerülő, de társas viszonylatban megjelenő negatív megerősítés. Ugye azért hisz, hogy ne lógjak ki a sorban. Mások is isznak, akkor nem maradj ki a közösségből, barátok rád vesznek, vagy azért, hogy beilleszkedj egy általán kedvelt társaságba. Ugye, tehát itt is egy negatív dolognak az elkerülése van a fókuszban, de ez egy társas típus. Azt mondja Cooper, hogy ez a 4 fő motiváció az, ami az alkoholhasználat hátterében van, és ezt egy 20 tételes, aztán később ennek egy rövid változata is született, azt már Manuel Kunce készítette el, egy 12 tételes, az egyikben 5, a másikban pedig 3 tétel tartozott minden faktorhoz, és a kutatások egyértelműen azt mutatták, hogy valóban ez a 4 motiváció jól leírja az alkohol motivációs hátterét, és a kérdőív az különböző kultúrákban, különböző populációk, kezdetben elsősorban a serdülők és a fiatal felnőtt populáción, mi itthon most a klinikai mintán is végeztünk be kutatást, vagy sorra az derül ki, hogy legkülönbözőbb kultúrákban is egy jól használható, tehát tényleg egy stabil, jó mérőeszköznek bizonyul. Marihuana esetében egy kicsit meg lett, kis módosításra került sor ezzel a kérdével kapcsolatosan. Úgy tűnik, hogy a marihuana esetében ez a 4 alkoholmotivációs faktor, ez megőrizhető, azonban egy 5. is megjelent, ez a kiterjesztés, vagy expansion, ami a perceptuális és kognitív fokozáshoz kapcsolódó használatra vonatkozó tétel, tehát hogy ugye ami az alkoholnál nincs meg, a marihuánánál viszont az a pszichedelikus vagy halucinatórikus élmény, ami egyáltalán a kogníció, az észlelésnek a megváltozása, az nyilván egy plusz motiváció, és ezt látni fogjuk, hogy valóban azért a különböző jelenségek mögött picit eltérő, vagy vannak visszatérő, hasonló motivációs dimenziók, és vannak eltérő motivációs dimenziók.
is. Ugye? Tehát itt olyan tételekre lehet gondolni, hogy azért szív marihuánát az ember, mert úgy érzi, hogy segít kreatívabbnak és eredetibbnek lenni, másfajta látásmódot kapja a dolgok megértésre, nyitottabb legyen az élményekről. Tehát ez az expansion, 5. faktor a marihuána esetében. Néhány hazai eredményt mutassak ezzel kapcsolatosan, tehát egy picit áttekinteni, hogy mi az, amiket itt is egy picit a nemzetközi dolgokra is mutatok példát. Nem akarok a módszertanban nagyon elmenni, csak az áttekintés kedvéért. Itt 4 mintáról van szó, és majd ezekre mutatok összehasonlító adatokat, hogy hogyan néznek ki. A HS adatbázis az egy középiskolai minta, ugye az 2913 fő, tehát 16-19 évesek, tehát ezek nagyon végzős középiskolások. Az átlag életkor az 18 év, tehát ez az utolsó éve volt valójában a középiskolának. 44% a fiú, és 26,2% volt az, aki mutatta, hogy milyen dimenzióknak problémás alkoholhasználat fölmerülhet. 2268 fős ez a CS minta, ez egy college sample, tehát ott egyetemisták vannak ebben a mintában. Az AS az egy normál felnőtt populáció, 670 fő, a clean az pedig ki lehet találni, ez egy klinikai minta, ez lényegesen kisebb, és egyébként ténylegesen újdonság, tehát a nemzetközi gyakorlatban nem nagyon vizsgáltak korábban klinikai populáció. Amik ezekben a kutatásokban használt eszközök voltak, egyrészt a már említett alkoholfogyasztási motiváció kérdőjű, magyarul ez a DM Cooper, illetve Emmanuel Kunce az, aki később ezt adaptálta, magyar mintán pedig a német Zsófival adaptáltuk ezt közösen. Az audit az egy alkohol probléma súlyosságát mérő szűrőteszt, ez a Brief Symptom Inventory pedig a pszichiátriai tüneteket méri 9 dimenzió mentén. Általában itt látni fogják, hogy egy ilyen Global Severity Index az, ami egy ilyen általános súlyosságindex, amit használtunk, hogy egyszerűen azt mérő, mennyire jelentőek a különböző pszichiátriai tünetek az adott személy esetében. Ugye ez egyszerűen a 4 csoportban, ugye az első 3 az tulajdonképpen korcsoportbeli különbség, ugye a HS a végzős középiskolások, a CS azok az egyetemisták, fiatalabb egyetemisták, tehát alapvetően az egyetem első időszakában, és a harmadik egy fiatal felnőtt, vagy egyáltalán felnőtt populáció, és az utolsó a klinikai minta. Ugye mit lehet itt látni? Azt lehet látni, hogy az életkorral, bocsánat, az egyik, hogyha 3 normál populációs adatot nézzük, akkor az egyik, amit látunk, az az, hogy a szociális az, ami kiugrik, ugye ez a leginkább szürkének tűnő szín, az a szociális motiváció, ez mindenhol a legmagasabb, bár csökkent, tehát a 2 fiatal mintához képest a felnőtt populációban lényegesen kisebb a szerepe, és ezt követi a fokozás. Ugye a szociális és a fokozásban mind a kettő az a közös, hogy ezek ugye a pozitív megerősítéses. Tehát a normál populáció domináns a pozitív megerősítés. Elsősorban társas élményhez való alkoholfogyasztás, másrészt pedig a belső pozitív élményekhez kapcsolódó. Ezt követi a megküzdés típusú ivás, de már jóval kevésbé, és még a konformitás. Az
Egyébként nemzetközi viszonylatban és minden más kutatásban is egyértelműen megjelenő, és ez már mindjárt egy érdekes eredmény, de a konformitás az, ami a legkevésbé szerepet játszik. Az alkoholhasználatban és különösen kicsi a szerepe a problémás alkoholfogyasztás bejóslásában. Magyarán azért iszom, mert rossz társaságban keveredtem című tétel nem igaz. Tehát, hogy ezt lehet. Szerepe abban, hogy valaki iszik egyszer alkoholt, abban, hogy rendszeresen iszik, és abban, hogy problémás ivó lesz, vagy az alkohollal kapcsolatos, vagy akár alkohollal kapcsolatos problémák, akár a binge típusú ivás, mutatok rá egy adatot, ugye a binge típusú ivás az, amikor 5 vagy 6, vagy annál több adag alkoholt fogyasztok el egy alkalommal, ugye itt egy adag alkohol kultúránként változik, hogy Magyarországon általában itt a fél deci tömény, vagy egy sör, vagy 2 deci bor az, ami egy egységnek tekintető, és azért mondom, hogy 5 vagy 6, van ahol 5, vannak kutatások, 5 van, ahol 6 plusz egységnek tekintik a binge-drinkinget, de ennek az egy alkalommal történő elfogyasztása az, ami hát magyarul nem teljesen pontosan nagyivásnak, angol vagy a binge-drinkingnek nevezünk. Egy nagyon fontos indikátor a problémás alkoholhasználatnak, tehát akár ha ezt nézzük, akár a gyakori ivás, konformitásnak nincs szerepe, tehát hogy nem lesz, és ugyanez a klinikai mintán is azt látjuk, hogy minden magasabb, mint a normál populáció, de a legalacsonyabb ott is a konformitás. Az alkoholista nem lesz azért az emberben rossz társaságban keveredett. Amit viszont látunk, hogy ez a mintázat, hogy szociális, fokozásos megküzdés, konformitás, ez viszonylag stabil a normál populációban, hogy mutatok rá adatot nemzetközi viszonylatban is, ez egy viszonylag stabil struktúrának látszik, még ha vannak is kultúránként különbségek. A klinikai minta az, ami eltér. Tehát látjuk, hogy ott egész más a mintázat, nem nagyon meglepő módon, hogy kiugrik a korábbiakhoz képest összehasonlításban mindenképp megugrik, de egyébként is első helyre kerül a klinikai, a megküzdéses típusú ivás, ugye, ami egy belső típusú, és a második helyen van a szociális, illetve a fokozás, de az elkerülő és belső elkerülő típusú ivás. Egyébként is azt látjuk, hogy a problémássággal egyébként fokozottabban tud együtt járni a megküzdésre. Az, amikor az alkoholt használom valamire, és kifejezetten arra használom, hogy valamilyen negatív élményt, valamilyen megküzdési kapacitásbeli hiányt próbálja kipótolni, vagy azt próbálja kompenzálni. Tehát tulajdonképpen ugye ez a coping típusú, megzavarhat minket, ez gyakran, mint valami pozitív dologra gondolunk a megküzdés. Itt a coping az nem minden esetben, tehát ez lehet egy maladaptív coping, minden esetre arról van szó, hogy valami módon kompenzálni, valamilyen problémát kezelni próbálok az alkohollal. Úgy tűnik, hogy hogy ezt látjuk leginkább, hogy egy kockázatos irány. Kicsit kikapcsolódást mutatok, esetleg, ha sikerül egy videót. Picit ezt alátámasztandó, biztos sokan ismerik a számot. Tulajdonképpen egy fura felvétel, nem láttam jobban, de feliratozva van angolul, hogy lehessen követni a jó. Ott a felvétel között nem volt olyan a YouTube-on, ami igazán be lehetett volna. Szerintem ez valamilyen könyvtárban játsszák el, Hogwarts Mortjában nem.
mennyire ismer az együttes vagy a szám, vagy mennyire lehetett egyáltalán követni, de hogy ugye ami talán érdekes lehetett benne, az egyrészt hát nyilván ez egyrészt ez túl az ódán, vagy ezen az ódai jellegen, ez
szerelmi viszonyos áthallás, de másrészt pedig ugye az a coping típusú dolog, amire ugye, hogy köszöni, hogy azokban a helyzetekben, amikor bármi probléma van, akkor mindig számíthat az alkohol. Ugye nagyon tömören akarom összefoglalni, akkor végül is ez az, ami elmond itt egy kicsit ilyen formabontó módon ez az együttes, hogy erről van szó, tehát hogy azért is gondoltam ezt megmutatni, hogy tényleg erről szól. Tehát, hogy az, amikor a coping típusú ivásról van szó, akkor az ennek a hangsúlyozása. Valami módon az alkoholt megpróbálja bevonni az illető arra, hogy amikor ilyen, vagy olyan, vagy amolyan probléma van, akkor az eszköz legyen. Nem véletlen, hogy ebből lesz a probléma, tehát nem véletlen, hogy ez az a ivási motiváció, ahol kiugrik a probléma, és ahol a klinikai minta domináns, és a többinél kevésbé. Mutatok néhány adatot még. Ez egy olyan elemzés, ahol egy több változós lineáris regresszióban azt néztük, hogy a 4 motiváció az mi módon határozza meg egyrészt az alkoholfogyasztás súlyosságát, amit ugye az audittal lehet mérni, másrészt pedig ezt a bizonyos nagy ivás éves prevalenciáját, magyarán az a kérdés, hogy hányszor fordult veled életedben először elő az, nem elmúlt évben hányszor fordult veled elő, hogy egy alkalommal 6 vagy annál több italt fogyasztottál el, és akkor amit itt látni, hogy a különböző motivációknak a bejósló eleje, ez az audit pontszám, tehát az alkohol súlyosság esetében mit látunk? Egyrészt, hogy a 3 normál populáció esetében a mintázat nagyon hasonló, azzal a különbséggel, hogy a megküzdés folyamatosan nő, tehát az életkorra, tehát ami nem meglepő, de egy fontos adat, tehát a fiataloknál, középiskolásoknál legkevésbé, az egyetemistáknál inkább, a felnőtteknél már szignifikánsan magasabb azoknak vagy egyáltalán a megküzdésnek, típusú ivásnak a meghatározó ereje az alkohol probléma vonatkozásában. Ugye a klinikai mintánál pedig kiugró, míg az összes többinek kisebb a szerepe, de az is látszik, hogy alapvetően a fokozás és a szociális az, ami a normál populáció és különösen a fiatalok esetében meghatározva. A felnőtteknél már bejön a megküzdéses típusú ivás. Ugyanígy, hogyha nagy ivás prevalencia, ugye ezek különböző indikátorok, hasonlóak, de picit mások, de hogyha a nagy ivás prevalenciáját látjuk, akkor megint azt lehet látni, hogy a klinikai minta az, ami leginkább eltér, tehát ott a szociális vonatkozásoknak van kifejezetten kicsi szerepe, akkor a fokozási megküzdés megvan, míg a normál minták esetében ugye a szociális dimenzió, illetve a fokozás. Tehát a pozitív típusú motivációk azok, amik dominálnak. A korrelációkat nézzünk, ugye itt a szenzoros élménykeresés, a 3-es betű, a észlelt stressz, ez a PSS és a well-being a legalsó, akkor szintén érdekes eredményeket látunk, nem meglepő talán, hogy a szenzoros élménykeresés az elsősorban a fokozásos típusú ivással jár együtt, tehát minél szenzoros élménykereső valaki, annál valószínű, hogy azért iszik, mert azt mondja, hogy jól akarja érezni magát. A stressz, az észlelt stressz mértéke viszont elsősorban a coping típusú volt. Tehát az, aki több stresszt él meg az életében, az valószínűben mondja azt, hogy azért iszik, hogy valamilyen problémát, nyilván pont ezt a stresszt. Ugye az alkoholról mit tudunk, egy depresszáns drog, csökkenti a stresszt, egyáltalán egy központi idegrendszeri nyugtató hatású szer, és ugyanakkor egy negatív összefüggés van nyilván a well-being-el, tehát minél kevésbé érzi valaki jól magát a világban, annál nagyobb a valószínűsége, hogy a coping típusú ivás megjelenik nála.
Egy kutatásban spanyolokat és magyarokat hasonlítottunk össze, és talán érdekesek lettek a különbségek. 3 spanyol egyetem, illetve 4 magyar egyetem hallgatói vettek részt a kutatásban, 1000, illetve 500, közel 600 spanyol diák. Nem megyek bele az eszközökben, nagyon hasonlóak voltak, mint az előző kutatásban, tehát itt is az audittal mértük a súlyosságát, a problémákat, illetve ez a RAPI rövidítésű kérdőjével az alkohollal kapcsolatos problémákat mérjük, illetve a motivációkat mértük. Amik az eredmények mutattak, hogy egyrészt, hogyha itt még egyáltalán az alkoholfogyasztás mértékén nézzük, akkor azt látjuk, hogy a magyarok lényegesen, tehát a magyar egyetemista minta lényegesen súlyosabb alkohol problémát, egyáltalán alkohol prevalenciát és alkohol problémát mutatott, mint a spanyolok. Más kutatásban is látjuk, ugye Magyarországon különösen súlyos az alkohol probléma, ezt évek, évtizedek óta hangsúlyozzák a szakemberek, a szakmapolitikai előrelépéseket tekintve kevés sikerrel, ugye, hogyha csak ennek a teremnek a névadójára gondolunk, akkor Uda is évtizedekig próbálta az alkohol probléma ellen, és egyáltalán az alkohol problémába az alkohol politikai szintű kezelése érdekében szót emelni, de hogy nem sok siker, hát azóta sincs, hogy Magyarországon nincsen egy stratégiája az alkohol probléma kezelésére. Hajlamosak vagyunk nem észrevenni, ugye viszont nagy hangsúlyt kapnak a drogok, ami nem baj, mert az is egy valós probléma, de hogy egy picit kiszorul az alkohol és a dohányzás a képből, bocsánat a kitérő, de ez egy fontos dolog, gyakorlatilag nincs olyan alkoholindikátor, ami ne lennénk a világon a dobogós helyek között. Tehát az egyfőre eső alkoholfogyasztás mértékében, morbiditás, mortalitás mutatókban folyamatosan az élmezőnyben vagyunk világviszonylatban. Tehát nagyon nagy az alkohol probléma, egy nagyon rossz típusú ivás van jelen Magyarországon, amiben tulajdonképp tulajdonképpen kombináljuk a rosszat a különböző klasszikus mintálatokból. Ugye van ez a skandináv, északi típusú ivás, ahol ritkán isznak, de akkor nagy mennyisége, tehát alapvetően nem elfogadott az alkoholfogyasztás, és ezért speciális alkalmak, vagy hétvégén, de akkor viszont nagyon nagy mennyiségnek a bevitelkötik, ami egyébként amúgy is egy rizikósabb típusú, tehát hogy több halálesettel, több balesettel, súlyosabb problémákkal együtt járó ivás, mint a mediterrán típusú, ami hagyományosan inkább a táplálkozáshoz kapcsolódó, folyamatosan, de kis mennyiségű alkohol. Tehát egy rendszeres alkoholbevitelt jelent, de kisebb dózisban, nem jellemző a lelészegedés. Hagyományosan egyébként közeledik a kettő a mód, tehát hogy a mediterrán világban is egyre inkább megjelenik a 5 mértékű ivás, ezért klasszikusan ez két külön. Ugye a magyar típusú ivás az meg inkább ez a gyakran, de sokat, ami viccesen hangzik, de hogy nem az valójában, de tényleg ez történik, tehát hogy egyik ilyen klasszikus típus is meg karakterisztikusan, hanem egyszerűen tényleg nagyon nagy mennyiségű alkoholbevitele történik, és viszont nagy rendszeres. Ez itt is tehát látszik, hogy gyakorlatilag minden indikátor mentén a magyar egyetemisták lényegesen magasabb. Ez a több mint 6 standard, mint a elfogyasztás, majd kétszer annyi a magyar populációban. A kannabisznál fordítva van, ott a spanyolok bizonyultak problémásabbnak, de inkább a motivációs eszköz. Bocsánat, még egyik, tehát itt is az audittal is magasabb érték volt a magyaroknál, a RAPI, ugye, ami az alkohollal kapcsolatos problémákat mutatja ott is, de az MSI ez viszont a kannabisz problémákat mutatja.
abban a spanyolok voltak dominánsak, de ha motivációkhoz jutunk, akkor az látszik, hogy az alkoholmotiváció esetében ugye nagyon hasonló a mintázat, de valamennyi motivációs dimenzióban, és különösen a szociálisban a magyarok magasabb értéket mutattak, a különbségek mindenhol szignifikáns, nincs itt külön kijelölve, tehát hasonló a mintázat, de a magyarok magasabbat mutatnak, itt láthatók a konkrét adatok is, tehát mind a fokozás, mind a szociális, mind a konformitás, mind a megküzdés esetében szignifikánsan magasabb. A marihuána esetében is hasonló a mintázat, itt egy picit azért van eltérés, úgy tűnik, hogy a spanyol, piros a spanyol, tehát a spanyoloknál a konformitás az alacsonyabb értéket mutat, ugyanakkor a coping az jellemzőbb a spanyoloknál, és az expansion, tehát ez a pszichedelikus hatásra irányuló használat szintén kevésbé jellemző a spanyol diákokra. Még egy nemzetközi adat, ahol egy nemzetközi együttműködésben már itt 10 országnak az adatait néztük össze, mégpedig azt szerint, hogy kollektívebb országokról van szó, Portugália, Mexikó, Brazília vagy Spanyolország, illetve individuálisabb, mint Svájc, Magyarország, Kanada, Hollandia, Egyesült Királyság, Írország, illetve USA szerepel, és ezen az ábrán, ahogy megyünk balról jobbra, ugye van erre egy mérőszám, hogy mennyire individualisztikus egy ország, tehát hogy mennyire, illetve mennyire kollektivisztikus, és balról jobbra haladva vannak az országok feltüntetve. Az látszik, hogy a szociális dimenzió is, és tulajdonképpen az enhancement is egyre inkább növekszik az individualisztikus országokban. Egy érdekes eredmény, nem teljesen ezt vártuk egyébként eredetben, ugye mi a közös, tehát ezek a pozitív. Tehát azt tűnik, hogy a pozitív élmény keresése az jellemző ezekben az individualisztikus országokban, mint a kollektivisztikusabb országokban. Áttérnék a szerencsejátékkal kapcsolatos motivációba. Sherry Stewart az, aki gondolt egyet, és azt mondta, ők egyébként a Lynn Cooperrel amúgy is szorosan együtt működnek, és nem volt már távoli a gondolat, hogy miért ne lehetne a motivációkat a szerencsejáték esetében is megnézni, de azt is gondolták a Stewarték, hogy a konformitás az egy alkohol-specifikus dolog lehet, tehát kihatták, és tulajdonképp az enhancement, a social és a coping motivációt hagyták meg a modellben, és egy ilyen 3x5 tételes, 15 tételes kérdőívet csináltak, tehát a negyedik kimaradt, és ugye ugyanaz az elmondás gyakorlatilag a miért iszol helyett, a miért játszó szerencsejátékot helyettesítették be a kérdőkbe, és egy szép megtervezett vizsgálatban valóban igazolták, hogy ez a 3 dimenzió, a fokozás, a megküzdés és a szociális dimenzió, az a szerencsejáték esetében is megjelenik. Amit mi elgondolkoztunk ezzel kapcsolatosan, hogy az rendben, hogy kidobjuk a konformitást, de hogy nincs-e vajon, ugye a kérdőeknek mindig az a gond, és hogy fog mutatni a videójátékokkal kapcsolatosan egy egész más irányból induló, empirikusabb kiindulású kutatás, mert azért a Lynn Cooper is, és a Sherry Stewart is tulajdonképpen egy elméleti modellben indult ki, úgy gyártottak tételeket, ami klassz és igazolva is lett. Egy dolgot nem tudunk ilyenkor biztosan, hogy nem felejtünk-e ki valamit. Mert simán lehet, hogy valaki iszik valami olyan dologért, vagy játszik valami olyan, amit nem jutott eszembe akkor, amikor a tételeket
gyártottam. Mi ezen elgondolkoztunk, és akkor csináltunk egy adatfelvételt, akkor azt a merényletet követtük el, hogy a 3 dimenzió mellett, ugye az irodalom gyakran ír arról, hogy a disszociációs élménynek elég fontos szerepe van a szerencsejátékban, tehát arról, hogy amikor játszom, akkor minden más megszűnik körülöttem. Amikor játszom, akkor elfelelkezem a problémáimról, vagy minden távolinak tűnik, tehát hogy létrejön egy olyan disszociatív állapot, hogy belemerülök a játékba, és kiszorul minden más valóság. Ugye ez egy visszatérő domináns faktor azért a szerencsejáték kutatásban. Azt gondoltuk, hogy beletesszünk a kérdőbe értékeleket, azt gondoltuk, hogy egy másik ilyen gyakori dimenzió az omnipotencia. A játékos azt éli meg, hogy amikor nyer, akkor az egy ilyen tökéletes, omnipotens állapot, akkor erősnek érzi magát, úgy érzi, hogy bármit megtehet. Erre vonatkozóan is csináltunk tételeket. A rekreáció, ugye azért nem lehet elfelejtkezni arról, hogy lehet, hogy valaki csak azért játszik, hogy kikapcsolódjon. Ugye, tehát, hogy szeretjük pszichológusként ilyen patológiás oldalon megközelített dolgokat, de éppenség az is lehet, hogy csak kikapcsolódik. Hát a játéknál is tudjuk, hogy széles spektrum, és igen. És hát a társas vonatkozásban is néhány új tételt betettünk, de mint mondom, az elemzéseket részleteit nem került ez a modell teljességgel megerősítésre. Egy dimenzió az, ami úgy tűnik, hogy bekerülhet a Stuarték 3 dimenziója mellé, a disszociáció. Tehát úgy tűnik, hogy a disszociáció valóban lehet egy olyan plusz faktor, ami a másik 3 mellett megjelenik. A másik 3-mat azt mi is igazoltuk hazai mintán, az omnipotenciát, a rekreációt azt nem, a disszociáció az úgy tűnik, hogy valóban lehet egy plusz motivációs faktor, ami lehetne egyébként a coping része, de nem az. Tehát, hogy összefolyhat, de hogy az elemzések azt mutatják, hogy nem. Tehát ebből végül is ez egy rövidebb verziója, ahol 4-4-4, illetve 3 tétel az, ami ezt a Stuart-féle kérdővet módosítaná. És ez mutatja a súlyossággal való kapcsolatot, és azt is jelzi, ez egy látens profil elemzés, ami arra alkalmas, hogy itt a 4 dimenzió mentén ezt a 777 embert megvizsgáltuk, hogy hogyan lehet különböző csoportokba sorolni, és azt látjuk, hogy 4 csoportot dob ki ez az elemzés, tehát az a legjobban magyarázható modell, akik jól látható módon a súlyosság szerint eltérnek abban, hogy az egyes motivációs dimenzió hogyan alakulnak. Nagyon hasonló a mintázat az első 3 súlyossági csoportnál, ami érdekes, hogy a 4-esnél egyrészt az enhancement, másrészt pedig ez az új dimenzió, a dissociation, vagy a diszociáció tűnik a legerősebb, a második legerősebb indikátornak a súlyosságot illetve. Ugye ez azt jelenti, hogy azok, akik azt mondják, hogy azért játszanak, mert tehát akár a fokozás, akár a disszociáció miatt az ő esetükben nagyobb a kockázata annak, hogy szerencsejátékkal kapcsolatos problémák fognak náluk mutatkozni. És akkor végül a videójátékokról beszélnék egy picit. Ugye egy izgalmas új terület, egyre többet hallunk róla, hogy itt az internetes online játékokról, elsősorban ezekről az úgynevezett massive multiplayer online játékokról van szó, ugye, ahol sok szereplős játékok, ugye végtelenített játékok, és különböző altípusaik vannak, én abban most nem mennék bele, azt mutatnám meg, hogy mit tettünk mi annak az érdekében, hogy megpróbáljuk ezeknek a motivációs háttért megtenni. Máshogyan indultunk el, hogy említettem, nem annyira teoretikusan, megnézzük az irodalmat is, hogy milyen motivációk merültek föl korábban az irodalomban,
De ezen túlmenően azt csináltuk, hogy 15 online játékos megkértünk arra, hogy fejezzen be olyan mondatokat, hogy azért játszom, mert. És ilyen módon generáltunk nagyszámú tételt, ami arra vonatkozott, hogy milyen motivációs háttérrel játszanak ők, vagy ezeket a tételeket nyilván kiszűrtük a duplikátumokat egyrészt, másrészt meg, ahol szükséges volt, hogy egyszerűsítettük, vagy átformáltuk a adatokat, és végül lett ebből egy empirikusan kialakított tétellista, és ezt vettük föl utána egy több ezer fős mintán, hogy egy 5 fokos skálán jellemezik, hogy a személyek mennyire jellemző rájuk, és ebből készült ezt egy faktoranalízis, ami 7 faktor különített el. Részben mások és specifikusak, részben azért visszarímelnek az eddig már megismert 4 vagy 5 faktorra. Megjelenik a társas faktor, tehát aki azt mondja, hogy azért játszom, mert a játék közben megismerhetek más embereket, megismerhetek új embereket, és egyszerűen ez a társas picit más, mint az alkohol esetében, tehát hogy nem azért jobbá teszi a bulit, hanem új emberek megismerése, új kapcsolatok kialakulása, másokkal való együttlétre jó alkalmat szül a játék, mondják ők. Escape, és egy picit ugrok a copingra, eredetileg azt gondoltuk egyébként, hogy ez egy külön vált, tehát a coping dimenzióból tulajdonképpen kivált az escape, amit magyarul, amennyire ez magyar eszképizmusra szoktuk fordítani, nem szívesen használjuk a menekülést, mert egy picit elviszi, szóval nagyon sok konnotáció kapcsolódik a meneküléshez. Ugye arról szól ez, hogy a valóságból, a való világtól való eltávolodás, egy picit benne van az a disszociáció is, ami a szerencsejátékról, amiről a szerencsejátéknál beszéltünk, tehát hogy egyfajta kilépés lehetősége való. Játszom, elfeledkezem arról, hogy milyen problémáim vannak a valóságban. Más, mint a coping. A coping az sokkal specifikusabban valamilyen konkrét problémával való megküzdésre vonatkozik. Azért játszom, hogy ne szorongjak. Azért játszom, hogy ne legyek stresszes. Azért játszom, hogy elfeledkezzek a munkámmal, munkahelyi konfliktusomról. Tehát valamilyen direkt, konkrét megküzdés. Az eszképizmus az nem ennyire specifikus, az általában kilépés a valós problémák elől különvált. Tehát először mondtuk, hogy ez egyre a faktoranalízis, tehát az, ami egyértelműen különválasztott ezt a két faktort. A versengések következő, hogy azért játszom, hogy másokkal versenyezhessek. Azért, mert jó érzés győzni, jó érzés megélni azt, hogy másokat le tudom győzni. Skill development, vagy ugye a készségek fejlesztése. Tehát, hogy ez egy egyértelmű dimenziót átjelent meg, azért játszom, mert azt gondolom, hogy fejleszti bizonyos készségeimet. Egyébként van rá kutatási adat, elég sok most, hogy valóban. Tehát nyilván bizonyos játékoknál nem, és jól érthető módon, reakcióidő, bizonyos kognitív képességek fejlődhetnek. Fantázia. Kipróbáltok olyan szerepeket, amiket egyébként nem, kipróbáltok olyan identitásokat, amiket egyébként nem, szintén egy fontos motiváció, és a rekreáció. Azért játszom, hogy kikapcsolódjak. Ez is egy önálló motivációként jelent meg. És amit mutatnék még ehhez kapcsolódóan, hogy hát egyrészt a nemi különbségek is érdekesek lehetnek, azt lehet itt látni, hogy a nők valamennyi dimenzióban, majdnem valamennyi dimenzióban magasabb értéket mutatnak, mint a férfiak. Egy különbséggel a skill, tehát a készségfejlesztésben nincs nemi különbség, és nem nagyon meglepő, a versengésben viszont a férfiak azok, akik dominálnak. Minden másban a más motiváció erősebb a nőknél, de amit végezetül mutatni szeretnék, az inkább az a kérdés, ami alkoholnál nem mutattam ezeket az ábrákat, mindent nem lehet egy
kutatásban, de ott is igazából sokszor az izgalmas, hogy mit mediálnak, vagy hogyan mediálnak különböző problémákat, vagy személyiségjellemzőket a motivációk. Ezt a videójátékoknál vizsgáltuk meg, és azt néztük, hogyha a tünetek súlyosságát mérjük egyrésztől, ez a Global Severity Index, amit említettem bal oldalon, és a másik oldalon a videójátékok használatának a súlyosságát, akkor milyen módon közvetítenek a motivációk a kettő között. Tehát magyarán az volt a kérdés ebben az elemzésben, hogy a pszichiátriai pszichés tünetek súlyossága az egyrészt milyen kapcsolatban van önmagában a videójátékok használatának a súlyosságával, másrészt ezt közvetíti-e valamilyen módon az előbb bemutatott 7 motiváció vagy nem. Az egyik, amit látunk, hogy van egy direkt kapcsolat. Tehát, hogy az, aki több pszichiátriai tünetet mutat, az nagyobb valószínűséggel mutat problémákat a videójáték használata vonatkozásában is. Egyrészt, tehát van egy közvetlen. De másrészt azt láttuk, hogy 2 olyan út van, amelyik ilyen mediációs útvonalon, tehát a motiváció közvetítésével is szignifikáns. Az egyik, az kevéssé meglepő, és egyébként a legszorosabb kapcsolatot mutatja az eszképizmus, tehát hogy a pszichiátriai problémák a legnagyobb valószínűséggel az eszképizmus típusú motivációt jósolják be, tehát akinek sok problémája van, az legnagyobb valószínűséggel azt mondja, hogy azért játszom, hogy ne vegyek részt a való világban, de szintén szignifikáns és viszont magas kapcsolat van a coping és a fantázia irányában is, kevésbé a versengés felé, de azért ott is. És ugyanakkor a motivációk közül elsősorban az eszképizmus és kisebb mértékben a versengés az, ami meghatározza a problémák súlyosságát. Tehát végül is 2 olyan közvetett irány van, egyrészt az eszképizmus, másrészt a versengésen keresztül. A versengés az, ami ebből egy picit meglepő, talán az eszképizmus kevésbé, ez a 2 út, az eszképizmusnál látszik, ez a legerősebb út, azt mondja, hogy akinek problémája van, az valószínűen fog azért játszani, olyan okok miatt játszani, hogy eltávolítsa ezt a való problémákat, a való világ realitását magától, és ő ugyanakkor nagyobb valószínűséggel fog problémákat mutatni, mint mások. Hát tulajdonképpen, amit itt fölvillantgatni akartam, az ennyi, tehát néhány ilyen kutatási eredmény, ami talán mutatja azt, hogy érdemes meg izgalmas a motiváció felé gondolkodni, nem csak önmagában, hanem azért is, mert hogy ez egy jó magyarázat lehet arra, és akkor most nagyon sok mindent nem mutattam, ma már vannak olyan egyre több olyan kutatásban azt nézzük, hogy a különböző személyiségdimenziókat hogyan közvetítenek a motiváció, vagy akár genetikai tényezőket hogyan közvetít a motiváció. Amit nagyon látunk, és amire egyre több nemzetközi adat van, hogy fontos, de tényleg azt lehet látni, hogy a motiváció tényleg ez a legelső mondat volt az előadásban, hogy úgy tűnik, hogy tényleg egy végső döntési mechanizmusban, vagy az alkohol, vagy a szerencsejáték, vagy a videójáték használatnak a döntésében nagyon fontos szerepet játszik ez a miért, ami a motivációban megjelenik, és ugyanakkor ez közvetít nagyon sok olyan tényezőt, amit akár genetikai, akár személyiségpszichológiai, akár a pszichiátriai tünetek szintjén megélnek a személyek. Köszönöm szépen a figyelmet, és azt hiszem, hogy pici időnk még, ha van kérdés, akkor van. Köszönöm szépen. Az lenne a kérdésem, hogy abban, hogy elkülönítjük a motivációkat, de ennek mi lehet a gyakorlati haszna? Tehát például az ártalomcsökkentésben, vagy bárhogy ezt hogyan lehet felhasználni? Hát az egyik haszna az lehet a prevencióban.
Tehát, hogy mondjuk nem, ez mondjuk azt mutatja, az alkohol kapcsolatos adatok, nagyon egyértelműen azt mutatják, hogy nem az olyan népszerű tudj nevet mondani típusú programok azok, amik feltétlenül megcélozandók, mert nem az a probléma, hogy nem tudsz a kortársadnak nevet mondani, hanem inkább ez a probléma, hogy milyen belső késztetésed van az alkoholfogyasztás. Ugye hát ez nagyon-nagyon sok olyan program van, olyan prevenciós program van, ami egyértelműen fókuszba azt teszi, hogy tudja ellenállni a társas nyomásra. De hogy azt látjuk a kutatásokból, hogy a társas nyomásnak az alkohol kipróbálási szempontjából van szerepe. Tehát valóban az első alkoholfogyasztás, vagy az első alkoholfogyasztás között gyakran történnek, hogy ott a buliban isznak, és akkor ciki nem inni, és ettől nem lesznek problémák. Tehát ugye a prevenciónak nem biztos, hogy erre kell fókuszálni. A kezelés vonatkozásában, vagy az ártalomcsökkentés vonatkozásában pedig akár ennek lehet egy individuális haszna, tehát hogy föl lehet ezt venni egyéni szinten is, hogy látni, hogy az X konkrét, nem tudok epidemiológiai kutatásról, de klinikusokat szokta érdekelni, ha erről beszélünk, mert hogy az érdekes, hogy miért iszik. Azért, hogy egy feldobott állapotba kerüljön. Ugye vizsgáljuk ezt amúgy, a klinikai interjúból kiderül, itt viszonylag gyorsabban és egyszerűbben lehet mondjuk egy ilyen kérdőívelel vagy képet kapni, azért iszik, hogy feldobott állapotba kerüljön, vagy azért ne kelljen arra gondolnia, hogy milyen feszültség van otthon vagy a munkahelyén, tehát egy ilyen elkerülő típusú. Tehát, hogy ezek mindenképp befordíthatók, azt gondolom, akár a prevencióban, akár a kezelésben.